Sziasztok! Anonymous vagyok, és ez itt a Hunger Games 1. És én most itt megpróbálok lecsapni mindenkit. Hát, oda bemegyek. Ez ott jó a hely lesz szerintem. Ott tökéletesen nem lesznek bajok. De mi a céltőt nyomom? Paskad, jobban ez itt már nem olyan. De szerencsétlen vagyok, bocsi, csak még reggel van. Egyet már lecsaptam, most ő is meg lesz. Jó van, már nincsen baj. 2 kill az már nem vészes. Na nézzük, mit kaptam. Gatyája nem volt semmelyiknek. Vaskard az jó dolog. Van már csomó szettem, de ilyen még az nincs. Na már kicsaptak. Szerintem akkor itt mindjárt folytatódik. 13-as nem megyek, 11-es tele van. Akkor várjuk, hát ha kijön valaki. Na de akkor vége is szerintem. Sziasztok!